Otto mehet. Őt nézni, jó? Szóval az megjött a Mikulás. Ebben van az ai. Ebben van az ai. Ide nézz, kicsi. Ide nem megigazítalak, mi? Ide nézz. Most te itt. Ezen az oldalon meg te. Itt. Elszakadod. Ezt elszakadod. Jó, de ügyes vagy. Köszi. Köszönöm. Mi van benne? Oda nézzél bele. Mi ez itt? Mi ez itt? Ups. Csomagoló papír. Itt ezt nézd meg. Hagyd őt. De cuki, édes Istenem, amit kapott. Nyomtassam a papírt. De, vegyük el a papírt. Ide néz, kicsi Zoé. Ide néz, ezt itt kibontjuk. Így. Ide néz, mi ez? Mi ez? Mi ez itt? Oda néz. Az a rájra, hogy várjuk a Mikulást. Cuki. És ilyen kis házi cipő. Pont olyan, amire most szükséged van, hogy jól tudjál stabilan állni. Édes jó Istenem, de cukit talált. De cukit talált neked a Mikulás. Hát ez nagyon-nagyon-nagyon klassz. Hát ezt karácsonyra fel tudjuk venni. Mennyire csini leszel benne, Karira? Rénszarvas. Rénszarvas, meg az ajándékok, meg csillagok. Igen. Cuki, mi? Simizzetej. Jó. És a kis cipő? Ide mész, kicsi. Kivágom belőle neked gyorsan. Vagy nem? Nem? Ide néz. Kis cipő, kis cipő. Tessék. Cuki, mi? Ezt is odaadom, és akkor fel tudod. A madzagot az vegyem ki. Tessék. Felpróbáljuk? Felpróbálj, ide néz. Így, ide való. Mikulás. Mikulás tappancs. Cuki. És úgy le is lehet venni. Aha, meghúzod, meg le lehet venni. Nagyon cuki. Nagyon cuki. Ügyes, itt a másik cipi. Ez is a tiéd. Kiszedem belőle. Ja, így, tiéd. Az is a tiéd. Mennyi mi ez mi? Mennyi mi ez a Mikulás?
adjon nekem ilyenket is. Bár nincs becsomagolva. Ezt is még a Mikulás hagyta itt neked, Zoli? Ezt is még a Mikulás hagyta itt neked, ilyen széttéphető, átlátszó csomagoló papírral. Ki tudod itt csomagolni? Aha. Gyere, kiszedjük ezt. Oops. Oops. Nagyon ügyes vagy. Nagyon ügyes vagy, hogy doktornéni láttad a nagyfiútól, ugye? Így kell végigpörgetni rajta. Így. Úgy ügyes, úgy arra fel. Klassz, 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 klassz. Úgy. Nagyon ügyes vagy. Nagyon ügyes vagy. Úgy. Szítalak, jó? Ez az ujjával pasztolom. Tetszik? Jót hozott a Mikulás? Ügyes vagy. Igen, ott van a bagi, amit kaptál. Az is a tiéd. Istenem, de cuki. Süti, süti. Tele van most a kezed játékkal, mi? Még?